Manapság egyre többen élnek és étkeznek tudatosan, fogyasztanak egészségesebb ételeket. Miért ne váltanának mentes kozmetikumokra? Ma egy szegedi gyárba látogatunk el. Mitől jó egy mentes kozmetikum? A mentes kozmetikum pont attól jó, ami nincs benne. Tehát a mentes termékekben nincsen alumíniumsó, nincsen parabén, nincsen alkohol, nincsenek allergén összetevők. Olyan összetevőkből állnak, amik a fogyasztók bőrének természetes védekező képességét igyekeznek elősegíteni. Manapság nagyon sokan panaszkodnak különböző allergiákra. Mire kell figyelni a mentes kozmetikumok kiválasztásánál? Nagyon fontos tényező, hogy ne tartalmazzanak a termékek allergéneket, főként illatallergént. Ugye manapság rengeteg illattal találkozunk, ha reggel bemész a fürdőszobába, letusolsz, hajat mosol, ezek mind-mind különböző illatok, magadra kensz dezodort, az is egy másik illat, meg még parfümöt is használsz, az meg egy harmadik illat. Úgyhogy ezek az illatkomponensek azok, amik előbb-utóbb tönkreteszik a bőrt. Ez főként azoknak a fogyasztóknak jó, akik alapból illatallergiások, vagy éppen olyan élethelyzetben vannak, hogy nem bírják az erős illatokat maguk körül. Sok esetben ezekre a kozmetikumokra rá van írva, hogy 0%. Ez mit jelent? Miből van benne nulla? Például ilyen a habzóanyagok a különböző tusfürdőkben, samponokban, ilyen a dezodorokban az alumíniumsó, a manapság nagyon rettegett parabének, és az allergének természetesen. Milyen egyéb összetevők lehetnek benne, amire nem mondjuk, hogy ugye mentes, mert azok viszont nagyon fontos összetevők egy ilyen kozmetikumban. Melyek ezek a természetes összetevők? Az aloe vera mellett sokan használják az argánolajat, a mézet, a csipkebogyót, C-vitamint, de vannak olyan készítmények, amelyek nem tartalmaznak egyáltalán semmilyen illatot. Orsi, ezt bármelyik korosztály használhatja? Igazából bármelyik, ezek olyan összetevőkből vannak megkomponálva ezek a termékek, hogy akár egész kisgyermekkortól az időskorig bárki használhatja. Mire kell figyelni egy mentes kozmetikum esetében mondjuk a nyári időszakban? Hogy minél többet használd. Ez nagyon fontos, mert ezek a termékek azok, amik segítenek neked a nap okozta különböző sérüléseket helyreállítani a bőrön. Védjük a bőrünket az erős napsütéstől, de ha már megtörtént a baj és leégtünk, akkor használjunk magas aloe vera tartalmú géleket, amely hűsít és hidratál.